Szeretnénk bemutatni ezt a 4 funkciós átalakíthatós kabátot. Ebben az állapotában normál viselésre alkalmas. Hátul a kabát nyitható. Ezek a díszítő takarópántok takarják el a későbbi nyitási pontokat. Kényelmes, szabályozható kapucnia van. Ami zsinórokkal szabályozható. Az ujjalja rövidíthető, és ott a díszítőszint láthatjuk a kabáton. A csípőjén bővített, ettől kapja a kabát jellegzetes hagymafazonját. Ennek az a jelentősége, hogy később, amikor átalakítjuk a többi funkcióvá, kényelmes legyen a kabát. Most bemutatjuk a különböző használati módokat. Az első funkció az a várandós funkció. Ehhez a keskenyebb és hosszabb betétet használjuk. Ha valaki várandós, akkor a csípőjén és a deréktájékon fontos, hogy bővíteni tudjuk a kabátot. Ezért a kabátban becipzározzuk előre a betétrészt. Mégpedig úgy, hogy a szélesebb része kerüljön alulra. Alul egy szűkítő zsinór segítségével beszűkíthetjük, hogy ne legyen túlságosan bő alul, és ne menjen be a hideg. A nyakkört azt a kapucni patentjaival tovább tudjuk szűkíteni, mivel a betétrész megnöveli a bőségét. És ebben a többlet bőségben fér el a növekvő pocak. Ha ezt a betétrészt átfordítva cipzározzuk be a kabát elejébe, akkor előhordozásra alkalmassá tesszük a kabátot, hiszen akkor a mellbőségünk mellvonalán fog bővülni a kabát. Itt is szűkíteni tudjuk a kabátot különböző szűkítő zsinórok segítségével, amit egyszerűen egy gomb segítségével begombolunk és beszűkítjük. Ezt rendszerint előre érdemes beszűkíteni, mielőtt még belerakjuk a kabátba, és akkor átfordítva cipzározzuk be, mégpedig úgy, hogy a betétrésznek a keskenyebb része kerül alulra, és a szélesebb része felülre. És ebben a bőségben kényelmesen elfér a hordozókendő, a hordozó, és körülbelül 6-8 kilóig a kisgyerek is. Különbözőképpen képezhetünk nyílást a hordozás során. Az egyik oldalt fixen végighúzzuk, a másik oldalon a két kocsis húzózár segítségével többféle helyen képezhetünk nyílást, ahol akár csípőhordozásnál kibújhat a kisgyerek feje. A kabátot
háti hordozásra is lehet használni. Ebben az esetben az első lépés az, hogy vagy föltekerjük a kapucnit, és egy kapucni rögzítő pánt segítségével rögzítjük a gallérhoz, hogy a háti hordozásnál ne lógjon a kisgyerek fejére, vagy egyszerűen lecipzározzuk, és nem használjuk. Ha föltekerjük a kapucnit a kapucnipánttal, annak az az előnye, hogy télen az édesanyja is tudja használni a kapucnit. A kapucni feltekerő pántot a belső zsebben szoktuk elhelyezni. Kinyitom a hátán a húzózárakat, és ide kell előre becipzározni a háti hordozós betétet. Ami így néz ki, ez egy keskenyebb és szélesebb hordozós betét. Ez is szabályozható zsinór segítségével, gomblyukas gumi segítségével. 2 rögzítő patent található rajta. Erre előzetesen föl lehet erősíteni az esővédőt. A hordozós betétet előzetesen becipzározzuk a kinyitott háta közepébe. Háti hordozásnál szembefordítjuk magunkkal a kabátot a színoldalával, visszafordítjuk a díszítő takarópántot a hátán, és egy határozott mozdulattal hátralendítjük, és beleakasztjuk ebbe a nagy nyílásba a kisgyerek fejét. Nem engedem el a kabátot, hanem beledugom a kezemet az ujjába, az egyiket, aztán a másikat. Arra figyelni kell, hogy a hátaszűkítő zsinort ne tűrjük be a felvétel során a kabát ujjába, mert azt később nem tudjuk beszűkíteni a hátát. A következő lépés az, hogy ezzel a szűkítő zsinorral beszűkítem a hátadőséget a megfelelő méretre, hogy a hidegben ezen a nagy nyíláson ne tudjon a meleg kiszökni. És utána bezárhatjuk előről is a kabátot. A háti esővédőt úgy tudjuk használni, hogy megkeressük a zsinórját, és egy picit megemelve a sarkunkat, föllendítjük egyszerűen. Mindkét kezünkkel fogjuk a zsinort, és ellentétes kézzel megkeressük a vállán a rögzítő patentot, és rögzítjük. A háti esővédő is szűkíthető, akár előzetesen is, de akkor is, amikor már feladtuk a kisgyerekre. Ez egy kellően nagy és kényelmes esővédő, nem tud alatta a gyerek megfulladni, kényelmesen elfér alatta a feje. A kabátot úgy tudjuk levenni, kipatentoljuk az esővédőt, le is engedjük, aztán kinyitjuk előről a kabátot, kilazítjuk a szűkítő zsinórokat mindkét oldalon, leszegjük az állunkat, előrehajolunk, és alulról megfogva a kabátot visszafordítjuk, és egyszerűen lecsúszik. Nagyon könnyű levenni, minél többet gyakoroljuk, annál gördülékenyebben fog menni. Belülről a kabát sejem, illetve olyan bélésekkel került kialakításra, amelyek csúszós felületűek, ettől a kabát nem töltődik, nem ráz, és támogatja a levételt és a felvételt, rendkívül egyszerű és praktikus a használata. Úgy tudjuk visszalakítani a kabátot,
kivesszük belőle a hordozós betétet, és visszazárjuk a húzózárak segítségével a nyitási pontokat. Figyelni kell, hogy a húzózár kocsiját alulról mindig megtámasztjuk, és a fémcsatlakozó teljesen az aljáig belecsúszson. Ezzel megóvhatjuk a húzózárakat a megbomlástól, a szakadástól, és visszazárjuk. Ismét normál kabátként használható az ötlet. Ennyi az egész. Egy nagyon fontos dolog, hogy a háti betét is használható előre, mégpedig erre akkor lehet szükség, hogyha az első betét szélessége nem megfelelő már a gyerek méretének, akkor nyugodtan a szélesebb hátsó betétet is előre tehetjük. Ez akkor is indokolt, ha valaki például csípőn hordoz, mert ennek van meg az a bősége, ami a többletet biztosítja egy ilyen szélesebb hordozási formához is. A kabátot akkor ugyanúgy kell átalakítani, belehúzzuk előre a hordozós betétet, fölkötjük a gyereket a megfelelő pozícióban, mindig figyelni kell a zsinórokra, hogy az ne csúszson be az ujjába. És ebben a szélesebb betétben akár nagyobb gyerek, vagy akár csípőn hordozott kisgyerek is elfér. Ennek a magassága alacsonyabb, mint a háti betét, de ezt a kapucnival be tudjuk zárni elől, hogy a nyakunk ne fázzon. Szintén szűkíthető a hordozós betét a gumizsinór segítségével. Ezt előre is akár elvégezhetjük, de utólag is bele tudunk nyúlni és lehet szabályozni. Rövidíthetjük, lehajthatjuk, ha a gyerek éppen nem alszik a kabátban. És a hátsó esővédő elől is használható. Fölpatentoljuk, és ha elaludt a gyerek, és éppen nagyon fúj a szél, vagy esik az eső, vagy a hó, a vállunkra tudjuk rögzíteni. Ez biztosít egy olyan bőséget, amiben kényelmesen elfér, nem ázik és nem fázik. Ez az esővédő abban az esetben is használható, ha az első betéttel hordjuk elől a gyereket, csak abban az esetben nem tudjuk fölpatentolni a hordozós betétre, de ugyanúgy tudjuk rögzíteni a vállunkon, és ezen a részén szabadon van. Ezt rendszerint kisebb újszülött kisbabáknál, csecsemőknél szokták használni az édesanyák, és védi a fejét attól, hogy a szél fújja. Az átalakíthatós kabátot készíthetjük úgy, hogy egy vékony tavaszi necbélés kerül belevarrásra, és utána ez az átmeneti kabát egy steppelt vastag téli béléssel tovább bővíthető téli kabáttá. Szeretnénk megmutatni, hogy hogyan kell bepatentolni, belehelyezni a hideg beálltával ezt a vastag bélést a kabátba. Több rögzítési pont található a kabáton. Érdemes a hátak közepén beletenni az első patentot, és egyszerűen haladni szépen sorban. Érdemes a patentolást a hátak közepén kezdeni, megkeressük az akasztó alatt az első-felső patentot, és a bélésen is az első patentot a hátak közepén, és elindulunk, és szépen sorba haladva minden rögzítési ponton belepatentoljuk a bélést.
Ugyanezt megcsináljuk a másik oldalon is. Miután körbe bepatentoltuk a steppelt bélést a kabátba, rögzítenünk kell az ujjabélést a kabát ujjához, és az aljabélést a kabát aljához. Ehhez különböző rögzítőfüleket helyeztünk el a kabátban. Úgy tudjuk belefogatni az ujját, hogy belenyúlunk az ujjába, és egyszerűen befordítjuk a bélést az ujjába, majd a rögzítő patent segítségével rögzítjük. Az aljában pedig szintén megkeressük a rögzítőfület, és van egy kis akasztó elhelyezve az alján, és oda belepatentoljuk. Mind a két oldalon. Most a másik ujját is lepatentoljuk. Beledugom a bélést a kabát ujjába, majd a rögzítési ponton hozzákapcsolom. Így néz ki a kabát, amikor bepatentoljuk a téli bélést. Még itt egy pár patent szabadon van. Ezeket is rögzítjük. És elkészült a vastag téli kabátunk. Nagyon fontos dolog, ez a kabát ugyanúgy szabályozható a bélésén, és külön szabályozható a hátavállán, a kabáton és a bélésen. Ebben az esetben, ha háti hordozáshoz használjuk a kabátot, mindkét rétegen külön be kell húznunk a vállát, hogy ne szökjön ki később a meleg. Úgy helyeztük el a rögzítő patentokat, hogy hozzátérhessünk a belső zsebhez, tehát téli bélés esetén is, és tavaszi kabát esetén is ugyanúgy használható a belső zseb.